kívüli hírek következnek. Állati járatok. Giliszta járatok. Valaki hozza már a híreket, nem igaz. Addig olvasok egy kis történelmet. Hasábos. 2-es, 1-es hasábos. Egyenes, viaszfényű síklapok, éles élek, a hasábok felső rész és éles élekkel plusz síklapok. Na most olvassuk a leveleket. Függőlegesen megnyúlt teteje, csúcsos vagy sík. Na, ez egy találós kérdés. Kérjük az SMS-eket a 1688-ra, hogy küldjétek el. Most pedig írok egy verset. Jó, hagyjátok fel, légy nagyanyámnak köszönöm. Na most menjen tovább. Ugyebár a hasábosoknál tartottunk. 1-es, vannak a hasábosok, azt már felolvastuk, a síklapokból állnak. Vannak 2-es az oszlopok, amik oszlopfejek gömbölyítettek, olyan, mint a Dor, Korintos, Jón, stb. Most értitek? Na, mindegy. Szőlőléc, szőlőzsák vagy szolonyec. Na, ezek például mik? Ezt is kérjük a 1888-ra, hogy küldjetek el, mivel hülyék vagytok, nem a 1688-ra külditek, mindegy hülyék. Vannak a köbösek. 1-es A, polidész. A polidéreszes az ugyebár olyan szokott lenni, mint például a mencs szörp. Tehát az is van, hogy van egy koncentráció, és hogyha ezt lejjebb visszük, akkor több kell bele. Ugyebár, mert ez nem fogja azt a telítettséget kihasználni.